Ha kutyátok szereti a kókusz ízét, akkor ez a recept egy abszolút álom lesz számukra. Ennél nagyobb karibi hangulatú jutalomfalatot nem is kaphatnának. Ezt a receptet háromféleképpen fogjuk elkészíteni. Az első az chia maggal készül, amit turmixképpen pürésítünk. A második recept is folyékony tészta állagú lesz, amihez chia mag helyett tojást adunk, és kiegészítjük kókuszliszttel. A harmadik receptet a második recept hozzávalóival stabil tésztával fogjuk gyúrni, és ezekkel a kiszúrókkal kiszaggatjuk a csontformákat. Ezeket inkább közepes és nagyobb testű kutyáknak érdemes elkészíteni. Akkor álljunk is neki a munkának. Első recept. Szükségünk van 50 g száraz csiamagra. Hagyd a csiamagot 30 percig 1:5 arányban ázni a vízben. 450 g burgonya keményítőt, 70 g kókuszreszelléket, 2 evőkanál kókuszolajat, amit előre felolvasztunk, és 400 ml kókusztejet összeturmixolunk. Ezután egy spatulával keverjük hozzá az elkészült zselé csiamagot. A szokásos palacsinta állagot el kell érnünk. Ha szükséges, akkor öntsünk hozzá kis vizet, vagy ha viszont túl híg lett, akkor kevés burgonya keményítőt. Öntsük a jutalomfalat tésztát a sütőformákba, és egy tésztakaparóval szépen óvatosan simítsuk el. Ügyeljünk arra, hogy az összes formaüreg teljesen megteljen. Érdemes egy fogpiszkálóval kicsit rásegíteni. Vagy óvatosan a szőnyeget megveregetni. – 160 fokon előmelegített légkeveréses sütőbe tesszük őket. Második recept. 40 g kókuszreszelléket, 20 g kókuszlisztet, 60 g burgonya keményítőt, 1 darab tojást, 200 ml kókusztejet, 1 evőkanál kiolvasztott kókuszolajat, és 50 ml vizet összemixeljük. Végül a folyékony tésztát formákba öntjük. – 160 fokon előmelegített légkeveréses sütőbe rakjuk őket. A miniformákat 20-25 percig sütjük. Nézzétek, hogy zongoráznak a sütőben! Harmadik recept.
A víz kivételével az összes hozzávalókat a második receptből 1 órótávba kimérjük. A kókuszlisztnél 20 g helyett 120 g-ot mérjetek ki. Én fokozatosan adagoltam a kókuszlisztet a folyékony tésztához. Először 20 g-mal kezdtem, majd részletekben adtam hozzá a 100 g-ot. Tésztagyúráshoz használjatok még kókuszlisztet, hogy könnyen formázható tésztát kapjatok. A tésztát körülbelül fél centiméter vastagságra nyújtsuk ki, és a kiszúrókkal szépen kiszaggatjuk. Ha nincsen kiszúród otthon, akkor te magad is formázhatod. A tészta maradékot a kiszúróba nyomogatom, így ebből is lesz egy finom csontjutalomfalat. Ezután ezeket a formákat is 160 fokon előmelegített sütőbe rakjuk, és 30 percig sütjük. És ha kell, szárítsuk a sütőben ugyanúgy, ahogy az előző videómban mutattam nektek. A tészta egy 30 kg-os nagy testű kutyának 6 adagra elegendő. Ha teljesen megszáradtak a finomságok, akkor hónapokig elállnak. Írjátok meg a komment szekcióban, ha sikeresen elkészítettétek a jutalomfalatokat. Osszátok meg velünk, mely jutalomfalat recepteket szereti a kutyátok, és mennyire vagytok megelégedve a megosztott receptekkel. Előre is köszönöm a visszajelzéseteket. Tudnivalók. Csíjamag. A csíjamag omega-3 zsírsavakban, rostokban és antioxidánsokban gazdag, amelyek segítik az emésztést és az immunrendszert. A jutalomfalat készítéshez is tökéletesen felhasználható. Kullancsok. A kullancsok nagyon veszélyesek lehetnek szeretteinkre. Nem éppen maga a kullancs vagy a csípés, hanem a lehetséges kórokozók, amelyek vérszíváskor tovább terjedhetnek. Nyilvánvaló nem minden kullancsal való érintkezés vezet fertőzéshez, és nem minden fertőzés súlyos betegséghez. Ez azt jelenti, hogy nem kell minden kullancsot laborba küldeni, vagy állatorvoshoz menni, ha kutyáddal érintkezik. De mindenképpen figyeld, és nézd meg, nincs-e valami szembetűnő probléma. Mi lenne a legbiztonságosabb megoldás? Ne engedjük, hogy a vérszívók odaérjenek a kutyánkhoz. De hogyan tegyük ezt? A vegyi készítményekkel nem ajánlatos megtenni, ugyanúgy a nyakörvként és tabletta formájában sem. Itt többek között peszticideket és egyéb erős vegyszereket használnak, amelyek távol tartják a kullancsokat, de néha megmérgezik a kutyát is. A következmények súlyosak lehetnek: ekcéma, viszketés, szédülés, epilepszia. Van azonban egy sokkal egészségesebb és mindenekelőtt természetes módszer, mint például kókuszolaj. Távol tartja őket a vadon élő állatoktól, és rendkívül könnyen felkenhető. Kókusz. Ahogy a második videómban is hallhattátok, hogy a kókuszhús és az olaj különösen jó kiegészítője lehet négylábú barátainknak, pozitívan hat a szőrzetre, fényesebbé válik, tápanyagot biztosít, és kullancsriasztó hatása is van. Ha először kened be kókuszolajjal négylábú barátodat, elővigyázatosságból próbáld ki egy kis bőrfelületen, és nézd meg, hogyan reagál rá. Féregtelenítés. Időnként az ételébe is keverj reszelt kókuszhúst, vagy kiolvasztott kókuszolajat. És készítsd el neki a megosztott kókuszreceptek közül valamelyik finom jutalomfalatokat, mert enyhe féregriasztó hatásuk is van.
Hogyan tudjuk természetes úton a féregfertőzést elkerülni? Odafigyeléssel. Érdemes elkerülni a mosatlan zöldségek, gyümölcsök és kezeletlen nyers hús fogyasztását. Valamint korlátozni kell a felügyelet nélküli testmozgást, vagy meg kell tanítani rá más ürülékek vagy döglött állatok nem elfogyasztását. A következő videómban kutyaleves receptet osztok meg veletek. Azoknak a kutyáknak ajánlom, akik a veszélyes paraziták miatt rendszeres hasmenésben szenvednek. Találkozunk jövő héten, addig is legyen szép napotok!